Sziasztok, megint Málna vagyok, és megint érkeztem ma valamivel. Ebben a videóban fogunk varni egy ilyen kicsike kis pénztárcát, ami egyébként tök egyszerű, úgyhogy kezdőknek nagyon jó ötlet megpróbálni. Így fog kinézni belülről, és akkor lesz itt egy kis hely mondjuk bankkártyáknak, és itt meg lesz egy kis hely mondjuk pénznek, és van hozzá egy ilyen kis patent, amit én tettem rá, és visszazárható. Én ezeket a pénztárcákat nagyon szeretem egyébként, mert kisen is elfér, és bele tudod tenni, amire szükséged van, és mondjuk, hogyha elmész bulizni, és nem akarod a nagy pénztárcárat vinni, ez tökéletes lesz. Nem kell hozzá túl sok minden, de megmutatom, hogy ezt a két anyagot választottam a mai videóhoz. Egy kicsit ilyen őszies. Ez lesz az egyik darabja a pénztárcának, a mérete az pedig 26x10 cm, és 2 darab kell belőle. A másik eleme a pénztárcának pedig ez lesz, ez pedig 25x15-ös. Le fogom írni a leírásba, hogyha esetleg lemaradtál a méretekről. Ezt szeretném mondani, hogy a méret nagyon-nagyon fontos, mert ezt fogod belőle kapni. Viszont, hogyha benézed a méreteket, ahogy én benéztem tegnap, akkor más lesz a végeredmény. Aminek valószínűleg nem nagyon fogsz örülni, úgyhogy jó, ezen próbáltam egy kicsit mást is, de most ebben nem menjünk bele. A lényeg az, hogy benéztem a 25 centit 23-nak, és kisebb lett, és már nem olyan lett, amilyennek akartam, úgyhogy erre figyeljünk oda. Van még egy másik dolog, amit szoktam csinálni, az pedig az, hogy interfacinget használok. Az interfacing ugye arra való, hogy megerősítsük az anyagot, és akkor így meg fog állni egy darabban. Hogyha nem használok interfacinget, akkor ugye így össze fog esni az egész, úgyhogy ha nincs interfacinged, javaslom, hogy szerezz be, mert szükséges. Ahogy lehet látni, az interfacing az kisebb, mint maga az anyag. Ezt azért csinálom kisebbre, mert ugye a varrás az ugye 1 centi kell, hogy legyen az anyag végétől, minden oldalról, és hogyha az interfacing ugyanakkor, mint maga az anyag, amivel dolgozok, az fogja eredményezni, hogy majd a varrásnál túl vastag lesz, amit nem szeretnék, mert ugye lesz itt majd egy olyan rész, megmutatom, hogy itt ugye több réteget kell összevarni, és hogyha túl sokat varunk össze, nem lesz szép. Úgyhogy az interfacing az minden oldalról 1 centivel kisebb. Nyilván nem kell mérteni pontosságúnak lennie, de ajánlott kisebbre vágni, hogy szebb legyen a végeredmény. Úgyhogy ezeket most ugye szépen felvasalom, mert ugye olyan interfacinget választottam, ami hőre működik, tehát ezt fel kell vasalnom, máskülönben nem fog ott maradni, úgyhogy ha ez megvan, akkor mindjárt vissza is jövök. Még annyit tennék hozzá, hogy ugye nyilvánvalóan van az anyagnak a szép oldala, meg van a csúnya oldala. A csúnya oldalára kell fölvasalni az interfacinget, mert nyilván, hogyha a szép oldalra rakod fel, akkor eléggé ronda lesz. Úgyhogy igen. Most az lesz a következő lépés, ugye, hogy van az anyag, a két anyagom, amit össze akarok varni, és a szép oldalakat rakom belőle, tehát mind a két anyagnak a csúnya oldala van kívül. És mielőtt összevarrom, fogok csinálni egy ilyen kis ívet az anyagban, mert ugye, hogy majd a pénztárcát így lehajtjuk, hogy szebben nézzen ki, hogy ne ilyen kis csúnya sarka legyen, úgyhogy ezt most megcsináljuk. Igazából ezt nem kell túl bonyolítani, keresel valamit, ami kerek végül is, és megbizonyosodsz arról, hogy teljesen oda raktad a széléhez, és szépen körbe rajzolod. És esetleg mondjuk, ha attól működne, így. Ezt félreteszem. Fogom az ollómat, de mielőtt elkezdek vágni, odafigyelek, hogy teljes mértékben össze van illesztve, és utána fogom ezekkel a kis csipeszekkel, és oda rögzítem, hogy ne mozduljon el. Itt látom, hogy a végén még nem teljesen van meg, pontosan, de most már így jó. Szóval fogom, és lerögzítem. És fogok egy ollót, és levágom. És így mind a kettőt egyszerre le tudom vágni. Így. Utána fogom, félbehajtom az egészet, mert ugye nyilván a másik oldalát is ugyanilyenre kell csinálnom, és hogyha azt akarom, hogy szimmetrikus legyen,
akkor csak így simán megoldom. Igen, így van az élet, ha balkezes vagy. Oda tartom, és szépen levágok ugyanannyit. Így, és hogyha szétnyitom, elvileg tökéletesnek kell, hogy legyen. Úgyhogy el is kezdhetünk varni, ami nagyon fontos, hogy itt fogom kezdeni, szépen végigvarrom az egészet, és valahol itt meg fogok állni, tehát fogok hagyni egy rést, hogy át tudjam majd bújtatni. Ami nagyon fontos, hogy ne túlságosan a szélén varjunk, mert akkor szét fog bomlani, tehát hagyjunk 1 centit körülbelül, és úgy varjuk körbe. Tehát el fogom kezdeni, és varrok előre, és utána meg vissza, hogy ne bomoljon szét. És szépen megyek tovább. Nem kell sietni. A saroknál pedig azt csinálom, hogy megvárom, amíg a tű lemegy, ha a tű nem megy le, akkor manuálisan leviszem. Fölemelem ezt, átfordítom 90 fokkal, megint lerakom, és varrok tovább. Saroknál megint megállok majd, fölemelem, de a tűnek mindig lent kell lennie, ha nincs lent a tű, akkor el fog mozdulni. És varrok tovább. Majd itt a forduló lesz trükkös. Ez szépen lassan kell majd. Na, itt, ahogy mondtam, szépen lassan fogok haladni, és próbálom forgatni. Itt például most már túl sok lesz, úgyhogy megint azt kell csinálnom, hogy fel kell emelnem, hogy manuálisan forgassam, és megint egyet megyek, és várok. Hogyha úgy érzem, hogy megint forgatni kell, akkor visszadugom a tűt, hogy tudjak forgatni, és megyek megint. Ezt túl gyorsan csinálod, biztos, hogy el fogod rontani, ahogy én is elszoktam. Vagy ha mondjuk valakinek már nagyon-nagyon sok a tapasztalata, biztos, hogy másnak jobban megy, ha gyorsan csinálja. Én azt vettem észre, hogy lassabban kell csinálni. Ez most egyenes, úgyhogy ez mehet. És itt megint kezdődik a kanyar, úgyhogy megint emelgetem szépen lassan. És megint látom, hogy emelnem kell. Mindjárt megvan. Megint leteszem a tűt, és forgatom. És ugye emlékezzünk, hogy nemrég kezdtük itt valahol itt, úgyhogy valahol itt meg kell állnom. És megint mielőtt befejezem, visszafele is megyek. Ezt azért kell csinálni, hogy ne bomoljon szét. Megcsináltam ugyanezt ezen a másikon is. Így. Úgyhogy most a következő dolog az lesz, amit csinálunk, hogy a sarkokat levágjuk. Ezt azért kell csinálni, mert ha ezt nem csinálom meg, akkor a sarka az eléggé ilyen bumszli lesz, ami nem túl szép. Úgyhogy ezt most megcsinálom. És majd mindjárt mutatok még egy trükköt, mert ugye, ahol hagytam a hézagot, ugye ezt majd össze kell varni, és hogy szebb legyen, azt szoktam csinálni, hogy ezt így szépen visszahajtom, és rávasalok mindkét oldalról, és majd könnyebb lesz a másik oldalról áthajtani, és szebb lesz a varrás majd a végén. De mielőtt még ezt megcsinálom, itt is levágjuk a sarkokat. Ugye csak ezen az oldalon van sarok. Arra figyeljünk, hogy a varrásba ne vágjunk bele, mert akkor csúnya lesz. Na, itt viszont nincs sarok, viszont azt fogom csinálni, hogy bevágok ilyen kis picike kis izéket, mert ugye mivel ez egy ovális sarok, vagy nem is tudom, hogy hívjam, szebben vissza fog fordulni az anyag, hogyha belemetszek ilyen kis picike kis vágásokat, és akkor a hajtás szebb lesz. Ha ezt nem csinálom meg, akkor nem lesz ilyen szép ovális, hanem ilyen kis darabos lesz, ami eléggé csúnya. Úgyhogy ezt megcsinálom mind a két oldalon, és akkor utána ki tudjuk fordítani a dolgot.
Itt is arra kell figyelni, hogy nem vágunk bele a varrásba, mert akkor a túloldalon ki fog jönni az anyagnak a csúnya oldala, és nem valami szép. Volt egy kisebb ollóm is, csak az annyira nem éles. Megmondom őszintén, hogy azzal nem szeretek vágni, úgyhogy inkább így csinálom. Úgyhogy itt is mindjárt meg vagyunk. Így. És akkor jöhet a vasalás. Na, meg is vasaltam, úgyhogy kezdhetjük is. Szóval fogom, és szépen óvatosan átfordítom a lukon keresztül, és ugye ilyenkor már a szép oldala lesz kívül, nem belül. Úgyhogy ezt szépen lassan, megpróbálom nem eltépni a varrást, amit ezelőtt vartam, úgyhogy ezt szépen lassan csináljuk. Ezért nem szoktam túl pici lukat hagyni, mert előfordulhatnak kisebb balesetek. Na és akkor itt jön az, amit mondtam, hogy a sarkok ugye sokkal szebben néz ki, mert bevágtam. Kell egy másik eszköz, ami nem túl hegyes, de visszamegyek belőle, és szépen megbizonyosodok arról, hogy minden átfordult-e, de ne kötőtűt vagy kést használjatok erre, mert kiszúrhatod az anyagot. Általában horgolótűt szoktam használni egyébként, csak az most épp nincs itt, de attól tartok, hogy kelleni fog. Szóval a horgolótű nem túl nagy méretben, elég ideális ezekre a kis feladatokra. És így a sarok sokkal szebb lesz. Így ennél jobban már nem tudom. Úgyhogy van egy, és akkor most jön a másik. Ugyanezt fogom csinálni egyébként. Ezt mindig elkezdeni a legnehezebb, hogyha már a kisebb része átjött, utána már könnyebb a többit. Míg el nem felejtem mondani, iratkozzatok fel a csatornámra, kérdezzetek kommentben, meséljétek el, hogy ti mit szoktatok varni, vagy mit látnátok szívesen, hogyha volna ilyen kérésetek, hogy készítsek másféle videókat is. Nyitott könyv vagyok, kérdezzetek bármit, amiben tudok, csak segítek. Na most megint itt vagyunk. Ugye a kezemben már többet nem tudok tenni. Úgyhogy fogom és szépen megkeresem a sarkokat. És most megyek a másik oldalra. Így, és most az lesz a következő feladat. Ezt megint meg fogom vasalni, mert úgy könnyebb lesz varni, hogy szépen a szélén végig megyek mind a kettőnek. És lezárom a kis lukat. Szóval össze van varva már minden. Most az lesz a következő dolog, amit csinálunk, hogy ugye meg kell találnom a felét mind a kettőnek, hogy hol van a közepe. Úgyhogy csak simán összehajtottam és megvasaltam egy picit, és akkor ugye itt látni lehet, hogy hol van a közepe, úgyhogy ez segíteni fog nekem. Most azt kell csinálnom, hogy ezt a hosszabbik, vékonyabbik kis dolgot lefektetem, és le kell mérnem 1,5 centit. És lemérek 1,5 centit, és így fogom összevarni mind a kettőt, de úgy, hogy a varrás mentén, illetve a szélénél félbehajtom. Tehát azt fogom csinálni, hogy innentől idáig el fogom varni, ahol másik anyagom véget ér. Tehát ezt kell végigvarnom, mind a két oldalon. Úgyhogy meg vagyunk ezzel, és most már csak annyi fog maradni, ugye, hogy majd ezt szépen ide felhajtom, és majd ugye ezt meg szépen lehajtom. De mielőtt ezt megteszem, ezt
a kis felesleges fülecskét, úgymond, szépen, ez csak most szólok elő, egy kicsit trükkös lesz, szóval ide kell hajtanom a végét, és szépen innentől idáig össze kell varnom. Bevallom őszintén, egy picikét nehéz lesz a sarkoknál, de nem lehetetlen, úgyhogy ezt most varjuk is össze. Na most itt tartunk, és ugye ezt szépen lehajtom, úgyhogy meggyőződök róla, hogy ez így szépen egyenes, és ugye nyilván nem hajtom túl, mert az csúnya, úgyhogy mindig hagyunk egy picit. És megtalálom, hogy hol van a közepe az anyagnak, amit szimplán megint félbehajtással csinálok. Ezt így megtartom az egyik kezemmel, és ugye most fogunk csinálni egy patentot. Ugye nem rakom túlságosan le, nem rakom túlságosan föl, hanem megpróbálom valahol itt félúton. Így, szépen átszúrom, és akkor ugye itt van most egy luk. Nem tudom, hogy lehet-e látni. És akkor fogom, belerakom a kis bökőeszközömet ide, és szépen lehajtom. Megnézem, hogy egyenes-e. Úgy látom, hogy igen, úgyhogy visszarakom a lukba a kis bökőeszközömet, és megnézem, hogy a másik oldalon hol találja el. És hogyha elégedett vagyok, akkor azt is megjelöm úgy, hogy átszúrom, de megbizonyosodok róla, hogy nem szúrom át az egészet. Erre figyelni kell. Úgyhogy itt is megvan a luk, úgyhogy most fog kelleni ez az eszköz, és ugye kell, hogy keressünk ugye a patentot. Ugye a patentnak két része van. Az egyik ez, nehéz megmutatni, a másik meg egy hatszögletű kis luk, és ugye a másik oldalra kelleni fog nekünk egy hátulja, ami ugyanúgy néz ki, mint ez, meg a patentnak úgymond a másik fele, ami egy ilyen kör, és ugye ez a kettő majd így egybe megy. Úgyhogy azt csinálom most, hogy a hátulját ide berakom, a lukon keresztül, így, és rárakom a karikát, és akkor fogom ezt az eszközt, és a hátuljának bele kell esnie ebbe a kis keretbe. És hogyha beleesett a keretbe, akkor csak szimplán összenyomom jó erősen. És ha jól végeztem a dolgom, akkor meg is van a patentnak ez a része. És akkor most ugyanezt fogom csinálni ezzel is itt. Hol a luk? Itt a luk. Aztán fogom, belerakom a másik felét. És ugyanezt fogom csinálni még egyszer, amit csináltam az előbb is. Hogyha ez megvan, akkor tehetünk is egy próbát. Valami nem kerek, mert nem pattan össze, úgyhogy még egyszer átnyomom. Na, most jó lett. Még egy utolsó simítást el tudunk végezni, ami azt jelenti, hogy csak simán átvasalom, és akkor szebb lesz a végeredmény. Na, úgyhogy meg is vasaltam, el is készült, nekem tetszik, remélem nektek is. Úgyhogy még egyszer emlékeztetőül, hogy néz ki belülről. És ugye itt van a prototípus, amit elkészítettem. És egyébként, ha megnézitek, ez egy nagyon picivel nagyobb lett, mármint magasabb. Viszont egy picivel keskenyebb. Úgyhogy ez a szépsége annak, hogy a kézzel készítünk dolgokat, hogy nem tudsz két egyformát csinálni. Nagyon remélem, hogy tetszett a videó. Nagyon remélem, hogy tudtam segíteni, vagy tudtam valamit mutatni, amit addig nem tudtatok.
Kérlek, írjatok kommentet, ha van bármi kérdésetek, kérésetek, kíváncsiságotok, hogyha nem szavaztok semmire kommentben, akkor legközelebb fogok hozni egy ehhez hasonlót, csak egy picit bonyolultabbat. Egyébként nagyon szépen köszönöm, hogyha megnéztétek. Én ezt nagyon élveztem csinálni, úgyhogy találkozzunk legközelebb is. Sziasztok!